itt vagyunk Győrben a Laplander Múzeumban. Ezen a helyen megtalálható a Volvo Laplanderek összes Magyarországon gyártott típusa. Juhas Sándor gyűjteményének ez a ponyvás, a gyöngyszeme. Ez az autó nem csak azért különleges, mert ponyvás autó, hanem azért is, mert a katonai használata közben a ponyvások 5-10 év után amiatt, hogy nem nagyon óvták, lerohadt, megette a nap, szétázott, és ezek soha nem voltak garázsban tartva, soha nem voltak fedett helyen, és a ponyvásból nem csak, hogy egyáltalán ponyvást találni a nagyvilágba, hanem ilyen szép állapotban találni ponyvást. És a másik nagy különlegessége, hogy ezt az autót 1976-ban, amikor a prototípust legyártották, mint első ponyvás, egy fotó van róla, hogy a Csepel autógyárnak a gyártörténeti múzeum előtt le van fotózva, hogy el fogják vinni Göteborgba, a Volvo múzeumba kiállítani. De mivel addigra, mire sor került volna arra, hogy ezt kiállítják, addigra összevesztek a magyarok és a svédek, az együttműködés megszűnt, és ez az autó a múzeum alak sorában pihent közel 45 évet, és így 498 kilométer van benne. Tehát az a kilométer van benne, amivel a gyárból kigurult, a vonatra fölkerült, ott legurult, bevitték a múzeumba, elrakták az alaksorba, és ez onnantól kezdve nem ment. Tehát ezt trélelen hoztam haza, és nem is szándékozom, nem is tervezem azt, hogy tartósan használjam. Persze szeretném a motorját úgy felújítani, hogy hallják a hangját, hogy milyen egy 0 kilométeres autónak a hangja, viszont folyamatosan tartom a kapcsolatot a nemzetközi FIBA-val, aki a veterán autók, öreg autók felújítását és minősítését is felügyeli és követi, és azt az információt kaptam tőlük, hogy jobban járok, hogyha nem matatok bele, nem építem át, nem újítom fel, hanem inkább állatmegőrzésként úgy tartom meg, ahogy megtaláltam, mert többet fog érni így. Nem csak, hogy a ponyvája, hogy épségben megmaradt, és a nagyon-nagyon kevés kilométer a különlegesség ennek az autónak, de ebben minden eredeti, és még az eredeti kiegészítőket is megkapta hozzá. Az a ritkaság, hogy ezekhez az autókhoz nagyon kevés extrát adtak. Ehhez az autóhoz, mivel a múzeumban kiállítási darabként került Svédországba, ezért kiegészítőként kapta a fejtámlát, kapta a szerszámkészletet, kapta a hóláncskészletet, kapta az emelőt, és ezek nem voltak beépítve az autóba, hanem bele voltak rakva a platójára. A hólánc az pedig a felnyitható ülés alatt volt. És amikor én ezt az autót hazahoztam, akkor ott derült fény rá, hogy a bontatlan csomagolású 4 hólánc ott van az ülés alatt úgy, hogy amikor én ezt elhoztam, ők se tudták, hogy ide adták nekem. Nézzük meg belülről is ezt az autót akkor. Ennek az autónak minden alkatrésze nem az, hogy eredeti típusazonos, hanem eredeti az, amivel gyártották. És itt látszik az ajtón, hogy még a többi típushoz képest a fémajtó az itt ér véget. Ennek a felső része, ami akril és vászon leemelhető, ezáltal ez a rész is leszedhető, amikor kabriót csinálunk az autóból, és itt látszik, hogy a vezető fülke fölött is ponyvából van a teteje. Itt a hátsó ajtó is vászon, egy csőkeretre rá fűzött vászon, és ennek még a belső platóban elhelyezett gőzölt bükkfa lécek is eredetiek. A motorsátor takaró nagyon hamar tönkre ment bennük, de mivel ez egy megóvott autó, ebben ez is megvan. És minden olyan műanyag, ami használaton kívül is csak az idő elteltével is tönkre megy, ebben mindegyik úgy néz ki, mint a eredeti vadonatúj lenne, most jön neki a szalomból. Persze itt is vannak olyan alapanyagok, mint például a spiáter, ami annak ellenére, hogy használatlan, de eltelt 50 év, pöttyösödik, kicsit megmattul, és annyira nem akartam befolyásolni ezeket az alkatrészeket, hogy az eredetiségét megmásítva tönkre tegyem azzal, hogy csillogjon, mert akkor már elveszti az eredetiségét. Az ülései, az első ülései azok a F88-as, F89-es kamionból adoptáltak, valamint a Volvo VM homlokrakodóból, ezért ez egy
olyan különleges teherautó ülés, amit aztán a üléspárnáját a 140-es, 240-es személyautókba is beleraktak, annyira kényelmes volt. És az összes autómban valami kis sérülés van az üléskárpitokon, és ez, ebben az autóban mind a kettő üléskárpit csodálatos állapotban, egy szálszakadás nincs benne, egy pöccs, egy sérülés, egy paca, egy beleragadt rágógum is, semmi nincsen. Tehát ezen az autón mindig el lehet mutogatni, hogy milyen egy 500 kilométernél kevesebbet futott autó 50 év múlva. Ezt a ponymás típust mire szánták, milyen felhasználásra, milyen területre? Ezeket az autókat a mediterrán területre tervezték, viszont egy nagyon-nagyon különleges funkciót váltott be, mert amikor az együttműködés megszűnt, akkor még 1000 darab autónak az alkatrészét elvitték vissza Svédországba, valamint az addig elkészült kész autókat, és Izlandon a Ragnar Valsson nevezetű izlandi autószerelő vásárolt belőlük 300 darabot, és Izlandra a mínusz 20-30 fokba, a télbe, a hóba ponyvás autókat vásárolt a Volvo-tól, és ezeket építette át kemény tetősnek, Volvo Laplander izlandi verzió néven futó típusnak, és onnan tudjuk, hogy melyik magyar autóban lett izlandi verzió, hogy a ponyvás autónak középen és alul van az ajtózsanér, míg a furgonnak alul és felül, és az izland verziókon úgy van itt kemény ablak, hogy középen és alul van a zsanér. Tehát tudjuk, hogy na, az egy izland verzió. És ez, hogy mediterrán területen használták-e, vagy a hidegekben, az a műszerfalon is egy kapcsoló ad rá bizonyítékot. Igen, a csoportműszere, kettőfajta csoportműszerrel gyártották. Az egyik csoportműszer az vízhőfokmérőként volt funkcionálva, a másik pedig akkutöltöttségjelzőként, és azokban az autókban, amiket meleg éghajlatra vittek, azokban vízhőfokjelző volt, és ebben is egy vízhőfokjelző van. De főként amiatt, hogy ledobható róla a ponyva, ledobható róla a tető, egy mozdulattal kihúzom az elejével a stiftet, és hátra görgíthető a tetőponyva, ezáltal a meleg éghajlaton egy könnyen nyitott terepjáróvá alakítható, és ez főként az argentin területre, valamint a Kaddafi 100 darabot ebből vett Líbiába, a líbiai háborúra, és a sok oldalúságából adódóan bármilyen fegyverzetet úgy lehetett a hátsó részére építeni, hogy egy leszedett csomagot, a ponyvát, a vázat ideiglenesen bele lehetett rakni a platóba, és utána 10 perc alatt vissza lehetett építeni. Ugyanis az a különleges kivitelezése, hogy az ajtózsanér az egy 90 fokba kinyitva azonnal leemelhető az ajtó, ezért ez mind a szétszedhetőségét is segítette, mind a felborláskor, sérüléskor a menekülését is segítette, és olyan megoldásokkal van felvértezve, hogy csapokat, stifteket kihúzunk, kiakasztunk, lefűzzük a ponyvát, és ripityára szedhető, utána pár perc alatt visszaállítható. De ez igaz az összes többi típus? Majdnem mindre, mert például a nyitott, előre nyitható szélvédő extra, a leszedhető felső ajtó extra, ezáltal az alsó elhelyezésű tükör extra, és azok a pick-upok, amelyek kétszemélyes, rövidplatós, azokban a vezető fülke mögött van egy fal, két kis ablakkal, ezekben nincs. Tehát ez egy olyan különleges verzió, hogy őt teljesen el lehet különíteni a pick-uptól és a furgontól. Tehát eljutottunk ahhoz a modellhez, amit nem kell felújítani, amihez nem kellett alkatrészt vadászni, hanem ez így egyben készen kapott. Igen, festeni sajnos kellett, mert elkövettek egy olyan hibát a múzeumban, hogy minden oda került Laplandert bordóra festettek. És ezt is vissza kellett állítani az alvászámában és az adattáblájában szereplő színre, de ezáltal kapott egy ilyen felfrissítést. Ez a szín, ez gyári szín, gyári festék? Ez gyári szín, gyári festék, gyári színkóddal, gyári összetétellel, viszont a mai modern technológiával készült festék. Sajnos nem környezetbarát festék, de az eredetiségéhez ilyenkor be kell áldozni azt, hogy
nem ólommentes és nem olyan vegyszermentes festék, amit jelenleg a piacon lehet kapni. Viszont azáltal, hogy mindenből túlkészletezés volt a Csepel autógyárban, ezekből a festékekből a mai napig fel lehet lelni mind alapozó festéket, mind fedőszín festéket. Ezek az autók nem voltak lakkozva, tehát nem azért nem csillog, mert elöregedett a festék, hanem alapjában egy ilyen bézsmatt festéket kapott. Visszautaztunk az időbe, 50 évvel ezelőtt ilyen volt egy csúcsmodell. És az árát azt tükrözi, hogy míg ez az autó, mind a szerződés, az együttműködés is nagy részt azért szűnt meg, mert a svédek már nem tudták eladni a nagyon drágán előállított kész autókat. Egy ilyen akkori csúcsmodellnek az árán 3 orosz terepjárót lehetett venni.